A 80 esztendővel ezelőtt elhunyt Alfonz Buha műveiből nyílt kiállítás a Kecskeméti Bozsó gyűjteményben a Szecesszió vonzásában címmel. Az osztrák-magyar monarchia területén született cseh festő, grafikus, iparművész legnagyobb sikereit a díszítő grafikában alkotott műveivel aratta. 1900 tájára alakította ki összetéveszthetetlen egyéni stílusát, amelyet sokáig Stil Muhaként, később Szecesszióként emlegettek. Muha szinte mindig allegórikus, kecses nőalakokat választott témául. A kecskeméti kiállításban, amelynek anyagát kurátorként Nátyi Róbert művészettörténész és Bozsó János válogatták, összesen 62 festmény, fotó, plakát és grafikai mű szerepel. A műveket a Prágai Művészeti Galéria kölcsönözte. A tárlatot december 1-ig látogathatják csütörtöktől vasárnapig a Bozsó gyűjtemény nyitvatartási idejében 10 és 18 óra között.